was pressing it. No, we're There we on. go. We did it. Tech team. All right. Welcome Uh, everyone to a very cool another around the world with business this time with the amazing Simone. And Yay! again, you have created a beautiful book on the topic, Joy of Business. Check it, you rolling. And in multiple languages as well, just to throw it out there. So, Yeah. how are you? I learned all these languages, and then I myself just went through and started going, oh, let's do Arabic, and then no, I'm kidding. We had amazing translators. You're fluent in 17 languages. That's the joy of Mm-hmm. business right there. Yep. Um, so again, just for everyone who's watching, we're going to have we have a wonderful lineup of guests who are from all around the world, and Üdvözlet mindenkinek! Tudjátok, hogy vannak fantasztikus vendégeink, akik kérdéseket fognak feltenni Simonnak, és Simon ad majd eszközöket, amiket alkalmazhatunk. Amit én szeretnék kérdezni, egy dolog, amit észrevesztem, ahogy felnőttem, hogy az üzlet egy nagyon komoly dolog volt, amit ugye mesterileg kellett birtokolni, és rengeteg tréningen kellett részt venni, és képzésen keresztül menni ahhoz, hogy végre sikeres lehet. De aztán egy idő után rájöttem arra, hogy igazából nem élvezetes, ha így csinálom, szeretném erről beszélni. Én úgy gondolom, csodálatos, Graham, hogy az a lényeg, hogy ne ítélkezz senki felett, és mindegy, hogy hol nősz fel. Te ugye Dél-Afrikában nőttél fel, ugye, tehát itt éppen leeskelődök, nézem a jegyzeteimet. Tehát egyik történet, amit most már nagyon sokszor elmondtam, amikor gyerek voltam, hogyha nézed most, vagy később nézed meg a jövőben, mi volt a te nézőpontod, hogy felnőttél? Számomra ott volt az édesapám, aki minden nap ugye öltönyt vett fel, és ott volt az aktatáskája, és én ezt láttam gyerekként, hogy így indul édesapám munkába az aktatáskával és öltönyben, és én azt gondoltam, hogy ezt kell tenned, és így kell felöltöznöd, hogyha erről az üzleti világról van szó. És utána rájöttem, hogy annyira jelentőségtelivé tettem ezt az üzleti világot, mikor mindannyiunknak üzlete van, és mindannyian napi szinten teremtjük az üzletünket, és meg akartam tudni, hogy mi van az édesapám aktatáskájában, mert az annyira fontos volt az én szememben, hogy ő sikeres legyen. És egy idő után rájöttem, hogy egy szendvics, egy újság és egy alma volt az aktatáskájában, és annyira vicces nekem az volt, hogyha ezek megvannak, akkor mindened megvan, ugye? Az ebéded és egy újság. Tehát mit teszel fontossá az üzlettel kapcsolatban, ami nem is az, de lehet igazából ez a masszív öröm. És szeretnék itt valamit mondani, mert sok emberrel beszéltem mostanában, akinek ez van a világukban, hogy mi is van az üzlete egészen addig, amíg ugye már szédül az érzékelése, de ugye itt volt a telihold, rengeteg változás megy végbe a világban, és azt szeretném mondani, hogy éberek vagytok ezekre a változásokra, és bármi is történik, tedd fel a kérdést, mire vagy éber? A tegnapi nap egy másik nap volt, de az utóbbi 2 napban ott voltam, hogy hova tűnt az örömem, hova tűnt a boldogságom. És számomra, ha nincs öröm az üzletben, az ilyen, hogy úristen, mi történik. És a tegnap volt egy találkozóm 3 különböző emberrel, és valaki azt mondta nekem, hogy szia, hogy vagy? És én rájuk néztem, nem túl jó, egyáltalán nem túl jó. Nem is igazán szeretnék felkelni, és elkezdtem sírni. És beszéltünk arról, ami történik, és ők is beszéltek arról, hogy mi történik az ő számukra.
és ez egy olyan 10 perc volt, amikor bementünk a nyúlőregébe, de nem nagyon mélyen, csak ránéztünk arra, hogy mi történik, mert annyi változás megy végbe a világba, és ezt ne ítéld meg, amikor ebben vagy. Beszélj valakivel, beszélj baráttal. Én például ott vezettem az autómat, és mondtam magamnak, hogy Simon, itt vannak az eszközeid, itt vannak az eszközeim. És ha nem ismered az Access Consciousness-t, ugye ez mind a kérdésekből áll, kihez tartozik ez, egyáltalán az enyém, és azt néztem állandóan, hogy kinek az univerzumába vagyok, mert minden úgy elkezdett úgy összehúzódni, ahelyett, hogy kiterjeszkedne a lehetőségbe, és én általában boldogan ébredek, és a lehetőségeket érzékelem, de amikor nem, és így beszikulok, azt nézem, hogy úristen, mire vagyok éber, mi történik. Tehát lefeküdtem, másnap felkeltem, és ott voltam, úristen, még mindig ugyanott vagyok. És a tegnap a legnagyobb része a napnak azzal telt, hogy ebből kikerüljek, de csak légy jelen ezzel. Tehát nem arról szól az üzlet, hogy állandóan unikornusok repkednek, és rengeteg pénzed van a bankszámládon, és boldog vagy, és minden tadadam, nem erről van szó, hanem kell tudni kezelni a helyzeteket, a nagyon jókat, és a nem annyira jó helyzeteket. Fel kell tudnod tenni egy kérdést. Tehát az a legfontosabb számomra, mi lesz a következő, mit fogsz tenni a következőben. Ha ugye falnak mész, hogyha pénzt vesztesz, ha elvesztesz egy szerződést, vagy például nem jön senki el a tanfolyamodra, az üzlet öröme azt jelenti, hogy képes vagy kérdéseket feltenni, és egy újra kérdést. Tehát, hogy fel tudj állni, leporolni magad, és mondd, oké, ez nem az én valóságom valami más, és bele fogok érzékelni, és belemegyek, bárhogy is nézzen ki, és bármibe is kerüljön ez. Tehát nem mindig arról van szó, hogy itt a fagyi, és az unikornusok, és a szivárvány. Ó, ez olyan szuper, annyi klassz eszközre utaltál. Két dolog, ami nagyon kitűnt a számomra, mert ugye megvan a tapasztalatom, már voltam az üzlettanulmány tanfolyamokon, elolvastam a könyveket, tehát mik azok, amiket ezek az üzleti, és nem csak üzleti eszközök ajánlanak, ami más, mint a világban, ami van. Ez az, ahol a legsebezhetőbb vagy, az, ahol a legjobban alkalmazhatóak ezek az eszközök. A legtöbb módszer ugye nem ad eszközöket, csak elméleteket. Tehát ez a lényeg, hogy hova mész velük, mit kezdesz az eszközökkel. Ezt imádom az egészben. Klassz, köszönöm szépen. És azt mondanám, hogy tényleg van rengeteg nagyon klassz business coach, tényleg én is nagyon sok klassz emberrel találkoztam, és én is egy csomó mindenkit követek, aki üzleti eszközökkel dolgozik, és én is állandóan tanulok, és képezem magam. Soha nem mondom azt, hogy oké, megvan a válaszom. Nem, tényleg nincs válaszom. Csak ahogy mondtad, itt vannak az eszközök, és lehetünk kérdésben, mi az, ami történik a világban, amiből éberséget szerezhetsz, és akkor válaszd azt, amit tudsz, amire éber vagy, mert annyira mások vagyunk, és kezdjük elismerni, hogy mennyire mások és különbözőek vagyunk. És Dr. Déni írt egy könyvet, Létezz önmagadként, és változtasd meg a világot. Ez nagyon-nagyon kiemelkedő most a világunkban, és a tegnap Gary Douglas azt mondta, és szinte elsírtam magam, azt mondta, hogy ha önmagadként léteznétek mindannyian, akkor hozzájárulás lennénk, hogy a bolygó élő legyen, és megmaradjon még legalább 80 évig. Érzékeltek, hogy ez mennyire fontos? Ez, hogy önmagadként létezél, ez már az üzlet, és ez annyira potens eszköz. Tehát mire vagy éber? Mi az, amit te tudsz?
és mit teremthetsz ebből, ami annyira más, túl azon, amit tanítottak nekünk, amire neveltek bennünket. Klassz, tehát készen állsz kérdésekre? Igen, kész vagyok. Tegnap elküldött valamiket Graham, és azt mondtam, oké, jobb, hogyha nem küldöd el nekem a kérdéseket, csak akkor letörölte őket, és akkor tudtam, hogy na most már elolvasnám őket, csak azért, mert kitörölted a kérdéseket. Tehát inkább itt legyünk jelen a beszélgetéssel. Tehát mindannyian azt szeretném mondani, az összes Pulp Fiction rajongónak, hogy most már tudjátok, hogy mi van a Simon apukájának az oktatáskájával. Tehát nagyon-nagyon izgatott vagyok, és itt van Susanna Mittermeier Ausztriában. Ő nagyon-nagyon sikeres, ahogyan ő teremt a világban. Hello, Susanna, hello, és köszönöm, hogy itt lehetek, és milyen klassz kezdet ennek a beszélgetésnek, már szét is olvadt a világon. Szia, Susanna, hogy vagy, németül kérdezi, nagyon jól vagyok, szuper. És Susanna ugyanakkor egy üzlet örömmel facilitátor is, és ezt is ki szeretném emelni, nem én vagyok az egyetlen, hanem nagyon sok, nagyon klassz üzlet örömmel facilitátor van világszerte. De te ugye Ausztriában nőttél fel, Susanna, igen. Tehát bárki, aki jön ma, az mind üzletörömmel facilitátor. Én még azt gondoltam, hogy micsoda egybeesés. Tehát ez nagyon klassz, mert ugye Ausztriában nőttem fel, és Svédországban is éltem sokáig, és az üzletbe Svédországban kezdtem bele, és a következő üzletem már Ausztriába teremtettem, és amire rájöttem, hogy az, hogy idejöttem, ez a, ez a szükséglet, hogy nagyon okos módon találják a dolgokra, hogy intelligensnek kell mutatkozna, mert akkor fognak az emberek rám hallgatni, és azt gondolják majd, hogy én szakértő vagyok. És észrevettem azt, ahogy idejöttem, és én teljesen másképp funkcionálok, még akkor is, ha van egy titulusom, ez egy lehetőség a számomra, de nem valami olyasmi, amit az emberek arcába kell vágnom, hogy bebizonyítsam, hogy értékes vagyok. Tehát ez van az üzlet örömével is, hogy ez annyira más, és amikor az önmagadként létezésről beszélünk, és ennek az értékéről, hatalmas könnyedséget adott nekem, hogy üzletként is funkcionáljak a világban, és ebben a kultúrában is. Tehát erre akartam ránézni, hogy hogyan funkcionálunk másképp, mert az üzletben olyan sok van ebből, hogy muszáj intelligensnek tudnom, tökéletesnek tudnom, rengeteg mentális dolog van benne, de mi más itt? Hogyan csináljuk ezt másképp az üzlet örömével? Tehát itt van egy pár dolog, amire beszélnék, és amire adnék eszközöket. Számomra az üzletben ott vannak ezek a definíciók, hogy senki nem tudja, hogy mi az igazából, de ott van egy ilyen nagy szoliditás ebben a sűrűség, ebben a valóságban. Tehát nem arról van szó, hogy ellenálljunk ennek a valóságnak, hanem a kérdésem az, hogy hogyan használhatod ezt a valóságot a javadra. És az egyik dolog, amit mondanám, ugye mondtad azt, hogy szakértő, imádom ezt a szót, mert ugye a menedzserem, az impresszárium állandóan így mutatta, hogy szakértő vagyok, így tett ki a világba. És aztán rájöttem, hogy igenis az vagyok, ugye csinálom ezeket a kapcsolatok másképp tanfolyamokat, tehát igen, szakértő vagyok, és évelséget nyertem ebből, és ha ránézek magamra, hogy szakértő vagyok az üzletben, tényleg sikeres vagyok, és rengeteg projektben voltam benne, de ez a valóság azt mondaná, hogy oké,
vesztettem, volt üzlet, amit le kellett zárnom, vesztettem pénzt, tehát ezt is megcsináltam. De számomra ez jelenti azt, hogy szakértő vagy, mert olyan sok ébásséget nyertem minden választásodból. Tehát az egyik kedvenc eszközöm, amikor valami nem megy olyan szuperül, kérdezd meg, milyen ébességet kaptam ebből. Lehet, hogy valaki pénzt veszít, és belemegy a traumadrámába. Nem, milyen ébességet nyertél ebből? Honnan, mikor tudod, hogy ez egy csomó pénzedbe kerül majd? Mert tudod. És ha elkezdesz ebből működni az éberségedből és a tudásodból, akkor tudni fogod, hogy mikor van a megfelelő idő mindenre. Tehát Szuzanna, ezt elismered, és hogyha nem harcolsz ezzel a valósággal, mert az emberek most tényleg keresik azokat, akik inspirálják őket, mert tényleg önmagukként léteznek, és valami más teremtenek. Tehát amikor itt vagy és mosolyogsz, ez már fura, de ez lehet invitálás, pontosan. És sokat beszéltünk erről, hogy mi választjuk, hogy az autoritás legyünk, de te választod ezt, és nem valaki adja ezt neked. Oké, te szuper vagy azért, mert, és ott van valami igazolásuk, hogy mi az értékes benned, lehet a tapasztalatod, a titulusod, vagy bármi, vagy az életkorod, de olyan sok faktor van, amire azt mondják az emberek, hogy ez méri azt, hogy hiteles vagy-e, vagy nem, de igazából ezt mi választjuk, és ez valami olyasmi, amit mi megkövetelhetünk. És én azt tanultam az üzlet öröméből, hogy elismerem azt, amit tudok, és azt, hogy másképp érzékelem a világot, és csinálom a dolgokat, amik értékesek, és ez nekem egy ilyen nagyon értékes eszköztár, ami inspiráló lehet a többi ember számára is, és itt van ez a játékosság, mert ugye ott van az üzletben ez a komolyság, amiről beszélt Graham is a tapasztalatában, de ez a játékosság, úristen, amit fel tudok fedezni annyira más, nem azáltal, hogy struktúrálom a dolgokat, és kitalálmányozom, hanem, hogy kérdéseket teszek fel. És nem tudom, hogy észrevetted-e, de sok-sok évvel ezelőtt Ausztriában dolgoztam egy nagyon kis városban, és ott 845 ember volt abban a városban, és tényleg ott tanítottam és árultam, és minden annyira nagyon rendszeres volt, és én ezt tanultam Ausztriában. És amikor ránéztem a főnökömre, aki pasi volt, ő azt mondta nekem, te kell az legyél, aki mész és összeszeded a hármat világot, mert egy pasit nem láthatnak, hogy ezt csinálja. De én ezt soha nem álltam ellen ennek, hanem csak csodálkoztam, hogy az emberek hogy választják, hogy hogyan élik az életüket. És ott voltak az emberek, akik Ausztriába ugye készítették ezeket a házi almasnapszot, de szerintem ez a káosz mértéke és ez a lazaság mindenkiben benne van, és én tényleg a rendszerességet Ausztriában tanultam. Tehát ezt csináljuk mindenhol a világban, és mindenki azt mondja, hogy a saját országában valahogy másképp van. De mi van, ha arra kezdünk ránézni, hogy hogyan vagyunk éberek mindenre, de hogyan nyerhetünk valamit minden kultúrából, minden országból, hogy megteremtsük ezt a kapcsolódást, ami az inkluzióból szól, és nem a szeparációról. Tehát én erre szeretnék mindenkit meghívni a világ körül. Igen, édesanyám könyvelő volt, és tőle én azt tanultam. Igazából a könyvelés örömet tanultam tőle, ami elég furán től,
hangozhat, de az, hogy ott voltak a számok, és minden annyira rendszeres volt, és ez olyan hatalmas könnyedséget teremtett a többi területen is, ez ténylegesen egy nagy előny volt. Igen, még egy megjegyzést tennék itt. Ma találkoztam valakivel, aki egy új projektbe kezdett, és azt mondta, hogy oké, ha belenézel a könyvelésbe ma, és van egy üzleted, akkor már a kezdetben arról van szó, hogy most mit teremthetsz, nem 6 hónap múlva nézed meg, hogy mi az, amit meg kell javítanod. Tehát ha már az elején éber vagy a pénzügyeidre, akkor tudsz teremteni. És nem kell helyesen csinálnod, csak az elején, ha ránézel a pénzügyeire, ez egy robbanás fog teremteni az üzletedben, és akkor kezdhetsz játszani. Így van. Köszönjük szépen, Suzána. Szia! Szuper, most jön Lorenz Franciaországból. Sziasztok! Szia, Simon! Szia! Annyira klassz látni téged. Milyen szuper beszélgetés mostanáig. Franciaországban nőttem fel, és a dolgok hasonlóak az önmagadként létezéssel, és megnézni azt, hogy mit teremthetsz, amikor tényleg önmagadként létezel. És a kérdésem arról szól, hogy hogyan vezesd az üzletedet, mert itt Franciaországban rengeteg, valahogy nagyon koszos az egész, nagyon sok nézőpont van erről, és amikor azt mondod, hogy üzlet öröme, az a jó, wow! És itt van franciául is a könyv, az üzlet öröme könyv. Tehát a kérdésem az, hogy milyen invitálás lehetünk az embereknek, akik valahogy valami piszkosnak látják az üzletet. És az előzőekben már beszéltél erről, hogy ezt a valóságot a hasznodra fordítsd. Tehát valamit ezzel kapcsolatban is hogyan mehetnék ezzel tovább. Tehát mi az, milyen eszközöket használhatnék erre? Köszönöm a kérdésedet, Lorenz, mert ahogy már mondtam, az üzlet örömét ugye lefordították különböző nyelvekre, és már mondtam, hogy az összes ö, tolmács és fordító azt kérdezte tőlem, hogy nincs értelme az üzlet örömének az ő nyelvükön, és mondtam, hogy angolul sincs értelme, hanem inkább azt kérdez meg, hogy miként alkalmaztam félre, és értelmeztem félre az üzletet, ami nem az, és mindent, ami ez elpusztított, nem teremtett, ez hát pokot povádok, és ez az Access Consciousnak a tisztító mondata, amiről többet megtudsz a clearingstatement.com oldalon. Arról szól, hogy elpusztítod azokat a nézőpontokat, érzelmeket, érzéseket, a struktúrált valóságot, ami van valami körül, amit ha eltörölsz, lehet egy másik világ is. És az emberek akkor elkezdenének lazítani. És tényleg erről van szó, mert annyi energia van ezen az szón, hogy üzlet. Mi van, ha tényleg ránéznénk az elefántra a szobában? Nézzünk rá erre, milyen az üzleted, milyen az életed. Mert ugye az életed az üzleted. Reggel felébredsz, mi az, amit választasz? Azt választasz, hogy mókás legyen, hogy könnyed legyen, hogy örülj, hogy hálás legyen az egész életedért, vagy hogy aktualizálj pénzt. Hogyan létezel mindezzel? Mert számomra ez nem egy olyasmi, amit kibe kapcsolsz. Oké, most otthon vagyok, most dolgozom, most egy másik ember vagyok. Nem, ugyanaz az ember vagy. Mi van, ha ránézel az energiára? Milyennek szeretnéd az életedet? Mert én soha nem értettem, Lorenz, hogyha az emberek valamit nem élveznek valamit, akkor miért csinálják?
Hát annyira mások vagyunk, mindannyian imádunk mindent változtatni. Lehet, hogy valamit csinálsz egy ideig, és aztán ott vagy, oké, kész, most szeretnék valami újat kipróbálni. Tehát ezt kérdezném, mi az üzlet a számodra? Mi van, ha nem annyira komoly? Milyen nézőpontjaid vannak erről? És rá kell nézni erre, ugye? Nekem azt jelentette, ugye, hogy nyakkendő és öltöny és az aktatáska. És nem csak ennyi, hanem még olyan sok mindent jelenthet. És évekkel ezelőtt dolgoztam egy hölgyel, aki arról próbált meggyőzni, hogy mennyire utálja az üzletet, és ő igazából művész volt, és azt kérdeztem tőle, hogy szereted a művészetet? Imádom is. Ki, akkor ezt kellene csinálnod. Mert az illető hölgy eldöntötte, hogy az üzlet az adókat jelenti, és a könyvelést. Ez is része az üzletnek, amit nem kell figyelmen kívül hagynod, de neki a művészet volt az üzlete. Tehát mi van, ha választhatod ezt, és megengednéd, hogy mások is hozzájárulás legyenek, és kérhetsz segítséget is. Tehát én ránéznék arra, Larenz, hogy mi van ott, mi az, ami ott az elefánt a szobában, mi az a koszos dolog, amire rá kell nézni, és játsz ezzel. És lehet, hogy valami más fog azután megjelenni. Tehát azt látom, hogy rengeteg ilyen szabadúszóval és vállalkozóval találkoztam különböző um, találkozókon, ugye, és mindenki bemutatkozik ott, hogy mit csinálunk ebbe a valóságba, és amikor én mondtam magamról, hogy én ezt csinálom, azt csinálom, és az Access Consciousness facilitátor vagyok, és csinálom a Being You-t, az üzletörömet, a folyamokat, mindenki úgy nézett, hogy wow, ezt a rengeteg dolog, és fantasztikus. Tehát Lorenz, mondhatok valamit, amikor először találkoztam veled sok-sok évvel ezelőtt, valahol 2016-ban, akkor készen álltál ugye a nyugdíjba menésre, mindent le akartál tenni, és most már évek óta facilitátor vagy, és van egy új helyed a világban, amit teljesen imádok. Tehát nagyon szépen köszönöm. Ugye, az üzlet öröme? Igen, és ott van az mosoly az arcon. Köszönöm nagyon szépen. Ó, én köszönöm, hogy kérdeztél. Valaki azt kérdezi, beletek kapcsolni az angolt a videón. Igen, ezt megcsinálhatod a YouTube-on, ott van egy kerekecske, amivel be tudod kapcsolni az angol nyelvet. Itt van mellettem egy technológiai zseni. Oké, most jön Algériából Dr. Iman. Oké, szükségünk van egy kis ilyen jazz kezekre. Szia, Algéria! Egy kicsit olyan leforrázottnak tűntél. Igen, ott ültem, hogy Úristen, ez egy tanfolyam, és itt vagyok, és már kisültem, aztán szükségem van egy kis cukorra. Tehát annyira imádtam ezt a beszélgetést mostanig, és amit fel akartam hozni, valami, amiről beszélsz a könyvedben, és ami nagyon jelen van Algériában, az üzlet öröme könyv. Tehát valami, ami mellett nőttem fel, az emberek azt gondolják, hogy muszáj legyen egy igazi munkahelyed, ami egy biztonságos munkahely, ami hozza majd neked a stabil életet és fizetést, és soha ne rizikózz és kezdj el üzletbe semmilyen módon, mert ott elveszíthetsz mindent, és lehet már nem leszel többet, nem lesz meg ez a stabilitás, és lehet nem leszel sikeres. Tehát arra vagyok kíváncsi, hogy mit tehetnél még hozzá a beszélgetéshez, mert ezt látom, hogy nagyon jelen van.
most azt mondanám, hogy nem Algéria az egyetlen hely, ami ezt csinálja a világban. Szerintem ez olyan, mint ez a parenting, hogy ez úgy rá van vetítve a szülők által a gyerekekre. Tehát mi történik a kultúrádban, mi mentek keresztül a szüleid. Ha én ránézek az én szüleimre, ugye megélték a második világháborút, és ugye 10 font volt Angliából eljönni Ausztráliába, és megpróbáltak ide költözni, és édesapám megélte a háborút, tehát volt egy csomó érdekes története erről. Tehát nagyon fontos volt a szüleimnek, hogy valami stabilat és biztonságosat válasszanak. Az apukám mindig azt mondta, oké, muszáj valamit gyorsan megtanulnod, mondjuk, hogy légy titkárnő, és tudj képelni. És én ott ültem tininként, inkább tűket szűrnek a szememben, mint hogy egy biztonságos munkahelyet válasszak. És a végén ugye ilyen középosztályba kerültünk, amire a középiskolába kerültem, de én nem a biztonságot kerestem, és azt hiszem, erre kell ránézned lényként, hogy miben nőttél fel, mi volt körülötted. Például itt Ausztráliában itt van rengeteg emigráns. Tehát Ausztrália mindig azt mondja, hogy igenis jön ez a rengeteg emigráns, és ugye Szerbiából és Horvátországból idejött a háború, mert olyan volt, hogy úristen gyerekek, rá kell nézni arra, hogy milyen jövőt teremtetek, tehát tényleg tovább ment a mentalitás. Tehát nézd meg, hogy mi a mentalitás volt körülötted, amiben felnőttél, amire azt gondolod, hogy a tiéd, és mindent, ami ezzel elpusztítod, nem teremtetté, teszed popot és 2020, úristen, micsoda ajándék. Bárki, aki azt gondolta, hogy van egy stabil munkahelye, és stabil jövője, bum, bum, eltűnt az egész. És valószínűleg a szabad vállalkozók jöttek ki nyertesként. Tehát pusztítsd el, tedd, ne teremtettél a többiek nézőpontját arról, hogy mit kellene tenned, és mit nem kellene tenned. Az én kérdésem, mi működik neked? Mi az, amitől örömet érzel a szívedben, ha választod? Ha reggel felébredsz, nézz rá arra, mit szeretnél teremteni a világban, erre nézz rá. Ne azt nézd, hogy oké, én Algériában választottam embereket, én Ausztráliában, te meg Dél-Afrikában, de ezeket az embereket bizonyos okból választottad. Miért választottad ezt? Miért? Mi más akartál lenni ebben a kultúrában, ami mindent felemel, ahelyett, hogy mindent lefele nyomjon, mert ez nem reális, ez csak egy nézőpont. És a nézőpontod annyira erőteljes és erős, hogyha azt gondolod, hogy léteznek a varázslat, és mindent meg tudsz választani, változtatni, akkor azt választ. Az emberek annyira megítélik a szabad vállalkozókat. A legtöbb ember azt ítéli meg, amit nem választ. Te meg azt gondolod, hogy téged ítélnek meg. Nem, azt ítélik meg, amit ők nem választanak. Tehát még egyszer menjünk az üzlet öröméhez és a being you-hoz. És ezzel kapcsolatban, ugye, amikor kijöttem az egyetemről, ott volt egy barátom, aki akkor jött ki az egyetemről, és azt mondta, én nem tudom, hogy tudsz úgy élni, hogy nem tudod, hogy mennyit fogsz keresni minden hónapban. Én meg ott ültem, és néztem, én azt nem értem, hogy te hogy tudsz úgy élni, hogy minden hónapban tudod, hogy mennyit fogsz keresni. Tehát fel kell ismerned, hogy mindenki más. Tehát évekkel ezelőtt, ugye,
ott ültem, és ahogy nőtt az üzletem, ránéztem a százalékára annak, amit teremtek, és azt néztem, hogyha én több pénzt teremtek, akkor te is több pénzt teremtesz az üzletembe, és egyik hölgy teljesen kiakadt, és azt kérdeztem, hogy mi a baj, mire vagy éves, azt mondta, hogy azt szeretném kapni minden hónapban, ami a múlt hónapban volt, és azt mondta nekem, hogy nekem nem oké, hogy százalékot kapjak, én meg mondtam, hogy lehet, hogy minden hónapban egyre többet keresünk, és akkor több lesz. Tudom, de nem tudom ezt a stresszt, nem tudok ezzel a kiszámíthatatlansággal élni. Tehát tényleg mindjárt annyira mások vagyunk, és ez a szépsége az egésznek. Tehát ami működik az egyiknek, lehet, hogy nem működik a másiknak. Imádom ezt, tehát válaszd azt, ami neked működik, és nem a másnak az ítélete alapján válasz. Köszönöm nagyon, Simon és Graham. Imádom ezt, nagyon klassz. És most jön Szára Ausztráliába. Sziasztok! Hát most nagyon-nagyon összezavarodtak a tolmácsok. Most az ausztrált kell angolra tolmácsolnunk. És elnézést, de azt gondolom, hogy nagyon ausztrál ma az internetem. Tehát amiről én szeretnék beszélni, és imádom, ahogy egymásba jönnek ezek a beszélgetések, és ahogy beszéltél Szuzannával, nincsen egyetlen részese a világnak, ahol ne ugyanaz lenne, csak másképp nevezzük, és gyakran beszélünk erről Ausztráliában, és ez a tollpapi szindróma. Tehát mi ez a számodra az üzlet ülőme perspektívában, és hogy tudunk ebből kinőni? Tehát ez egy nagy lószal, és azért létezik, mert olyan sok mindenkinek van erről nézőpontja. Ha mindenkinek van nézőpontja valamiről, akkor elkezd életbe lépni, és ez az, ahogyan teremtjük a valóságokon ezen a bolygón. Tehát két vagy több ember már egy valóságot teremt. Tehát a tollpapi azt jelenti, hogy valaki nagyon sikeres, és túl gyorsan oda kerül, túl boldog, túl sok pénze van, túl gyorsan. Tehát, és mi a szindróma az, hogy őket le kell vágni valahogy. Olyan, mint amikor a mákot úgy le kell vágni a máknak a fejét, a papja mák. Tehát Ausztráliában azt mondanám, hogy ha megdolgozol keményen, hogyha tényleg ott vannak a könnyeid, az évek, az izzadságod, sok évet dolgoztál 8 órát naponta, és feladtál egy csomó mindent, és sikeres vagy, akkor elfogadunk. Azt mondjuk, hogy oké, jó munkát végeztél, elismerünk téged. De ez egy olyan lekicsinyítése a varázslatodnak, a lehetőségeknek, amik csak ott vannak. És érdekes, mert úgy gondolom, hogy ez az egész elméletben nagyon sok a káosz. Tudjátok, ott van a fiatalabb generáció, másképp is lehet pénzt teremteni, nem csak úgy, hogy hülyére dolgozod magad. Tehát ott lehet ez a káosz dolog, hogy lehetek akár énekes is, vagy színésznő, és valaki hirtelen nagyon sikeres lett gyorsan, akár a világ minden részén, és akkor az ausztrálok nem fogadták el, mert ugye nem dolgozott elég keményen megérte. Tehát hova máshova mehetnél, ahol elismernének és elfogadnának. Tehát az én kérdésem
Miért teremted ezt? Mennyire ez a többieknek a lekicsinyítése a helyett, hogy a megerősítése legyen mindennek, ami vagy? Tehát tudom, hogy ennek különböző variációja létezik ennek a világszerte, de ez nagyon jelen van Ausztráliában, és mi van akkor, ha csak 10 emberrel beszélni naponta, és azt mondanád, ó, te szuper vagy ebben, annyira örvendek kapcsolódni veled, és feltettek neked egy kérdést. Ma például egy teen konzultánst vettem fel, mert rájöttem, hogy az illető fantasztikus, hihetetlen, és elmentem utána egy másik barátomhoz, és annak a leánya meg szeretné ezt tanulni. Tehát, és azt kérdezték tőlem, hogy beszélnél ennek a barátomnak a kislányával, mert te annyira kreatív vagy, ahogyan nézel ezekre. Kicsit segítenél neki azzal, hogy hogyan választottad ezt? És azt mondta, persze, és elment a kislánya kávézni. Na, ez az a világ, amiben én élni szeretnék. Nem az, hogy az ítéletekkel teli valóságból létező, oké, gyere, vágjuk őket le, állítsuk meg őket. Hát ott van ez a megerősítés energia, mert az embereknek ott van ez a verseny is a világukban, amikor nem akarják az embereket sikeresnek látni, mert ez a saját lekicsinyítésük. De ez a megerősítése és elismerése valakinek, ez egy több oldalú utca, több irányú utca, mert ez téged is megerősít, nem csak őket. Tehát ugyanúgy akkor az összes mák nyugodtan növekedhet, és tele lehet egy egész mező ezzel. Hadd adjak egy példát. Az én barátnőm Szara volt, ugye nem csak egy üzletörömmel facilitátor, hanem a tudatos lovas facilitátor is, mert van ez a tanfolyam is az Access-ben, és látom, Szára, amit csinálsz, hogy másokat is követsz Instagramon, különböző könyveket olvasol, elmész más tanfolyamokra olyan emberekkel, akik szintén lovakkal dolgoznak, és nem mész oda, hogy oké, ez a helyes, amit én csinálok, hanem arra nézel rá, hogy mi más lehetséges, mégis látom, hogy annyira örömteli vagy és lelkes, de hogy meglegyen ez az éberséged egy másik szakértőtől a területen, az azt jelenti, hogy hozzáadhatsz ahhoz, amiként létezel, és ez az a világ, amiben élni szeretnék, ez az az ökoszisztéma, nem csak a természetben, hanem az üzletben is. És ezen keresztül, ha tényleg hajlandó vagy találkozni emberekkel a területeden, annyira sok mindent tanultam a területemen kívül dolgokról is, mert az emberek annyira szeretnek beszélgetni, és különböző dolgokat teremtettünk, olyan, mint ez a mák szindróma, hogy az emberek csak ugyanazokkal az emberekkel keverednek. De elkezdesz tanulni nem csak róluk, hanem magadról is. Mert ugye minden táplálja a következő dolgot, olyan, mint a fának a gyökerei, hogy minden gyökérszál mindegyik másikhoz hozzájárulás. A természet soha nem ítél meg, és minél hamarabb elismerjük ezt, annál gyorsabban leszel sikeres. És imádottam, amit mondott Geri, hogy az, hogy önmagunkként létezünk, ez az, ami teremti a jövőjét a Földnek. Mert beszéltem a személyes tréneremmel, és beszéltem a lovakról, és mindenről, és láttam, hogy az egész világ elkezdett podrozódni és megváltozni. És tényleg ezek a dolgok, amikről állandóan próbálok beszélni, és van, aki hajlandó elmenni abba az irányba.
Tehát soha nem tudod, hogy hol fog kiterjeszkedni az üzleted. És te voltál az első ember, aki azt mondta, hogy az üzleted az életed, és az életed az üzleted. Na ez az, nem arról van szó, hogy miért fizetnek, hanem mindegyik beszélgetésed, interakciód, ami van, minden nap, ez az üzleted része. Ez nagyon fontos. Annyira lelkes vagyok. Már 25 perce beszélsz. Fenébe már 26 is lehetne. Na, ez már a következő embertől függ. Sem, egyáltalán nincs nyomás. Köszönöm, Szára, nagyon köszönöm. És következő. A Norma, Brazíliából. Hello! Sziasztok! Ez annyira fantasztikus. Ugye beszéltünk erről az országból, arról az országról, és ez, amiről beszéltünk, azt mondta, oké, akár ez Brazília is lehetne, ez is lehetne akár az én kérdésem, mert annyira sok értelmet ad mindennek. Köszönöm, hogy ezt is elismerted, mert nem kell létezzen szeparációt, csak a választásainkon keresztül teremtünk szeparációt, és azon keresztül nem vagyunk hajlandó érzékelni. És annyira érdekes, mert olyan nagy részben az üzletben azt látom, hogy az elszeparálódás az valahogy ebben a valóságban követelmény, hogy teremteni tudjak valamit, de ez csak egy hazugság, nem kell eltávolodnod, vagy versenyezned ahhoz, hogy teremts valamit. Igazából az egyetlen ember, akivel versenyezhetsz, az te vagy, és remélem, hogy tényleg ez az ember vagy. És itt van egy eszköz. Mi van, ha minden nap megkérdeznéd magad, mi kellene ahhoz, hogy ma túlteremtsem magam? És mit jelent ez, hogy ma nagyobbat választasz, mint amit a tegnap választottál bármilyen területen? Tehát teremts túl magad minden területen, minden nap. Pénzügyeiddel, az örömmel a világban. Mi van, ha akkora könnyedséget választhatnál, amit eddig soha nem választottál, és mi van, ha belemehetnénk abba a nagyszerűségbe, ami ténylegesen vagyunk, és ezzel együtt van egy dolog itt Brazíliában, azt mondjuk, hogy a brazilok soha nem adják fel, és ezt láttam, a nagy őrületet a kereskedelemmel és mindennel, és egy csomó mindenki fel akarja adni, és ezt kérdezném tőled, hogy mit mondanál nekik. Tehát azt gondolom, hogy sokan fogják utálni azt, amit most mondani fogok, és ténylegesen csak egy választás. Csak azért, mert mindenki választja, nem azt jelenti, hogy neked is választanod kell. Tehát láttam embereket az élet sűrűjében, ahol ott volt különböző tragédia, és mégis az emberek a maximumot hozták ki belőle. Ott vagy saját magad számára, ott van a tested, és bármit választhatsz. És azt hiszem az egyik kedvenc történetem, és az egyik hősöm ebben az életben Nelson Mandela mindig ránézett. Tehát 27 évesen ott volt egy kis börtönben, és amikor kijött, akkor mindenki ott volt, hogy oké, most bosszút állhatunk. Ő meg azt mondta, hogy nem. Most van az, amikor elkezdünk valami mást választani, ahol elkezdünk kapcsolódni. Ez volt az energia. Persze én saját szavaimmal éltem, de ez volt az energia, ami szerint élt. És mi van, ha mi is élhetünk e szerint? Utoljára, amikor voltam Brazíliában,
ugyanoda visszamentem, ahol azelőtt laktam, és észrevettem, hogy sokkal nagyobb szegénység van, sokkal több hontalan, és valahogy a dolgok lefele mennek, de mégis ugye ott volt mindig Brazíliában, hogy legyünk boldogok, táncoljunk, stb. Ez elkezdett csökkenni, de arra néztem rá, hogy velünk kezdődik, milyen választást hozhatsz ma, ami megengedni, hogy ez megváltozzon, és akár az is, hogy felveszel valaki mást. Mi van, ha felébredsz, és valami mást csinálhatsz? Meg kell tanulnunk együtt dolgozni ezen a bolygón. Tehát azt mondanám, hogy együtt kell dolgoznunk, nem azért, hogy megmentsünk másokat, hanem hogy megerősítsük őket abban, hogy tudják, hogy van választásuk. Tehát ott vannak az emberek, akik ott vannak valami nagyon kemény helyzetben, és utána választanak valami mást. Tehát valaki arról beszélt, hogy szükség van a BARS tanfolyamokra, és bármi is legyen, állandóan válaszokat tanított. Valami mást kell választanunk. Mi van most itt az idő, hogy változtassunk, és ugye beszéltek Ausztráliáról, de emlékszem, amikor ott volt egy ülés, és mindenki annyira ragaszkodott mindenhez, és azt kérdeztem, hogy mi a más mai nappal kapcsolatban, mint a tegnappal kapcsolatban, és lehet az, hogy nem nézel állandóan a vállad mögött, hogy mi van mögötted, mi fenyeget, és arra nézni, hogy mi az, amit választhatok ma. Azért, mert nem úgy néz ki, mint a tegnapi választásom, az nem azt jelenti, hogy nem választhatok valami más. Tehát légy nagyon brutálisan őszinte magaddal. Mi mást választhatsz? Milyen új uh, jövedelmi forrást teremthetsz? Tehát a kreativitás az csak kreativitás. Tehát milyen kreativitás lehet ezekben a percekben? És arról szól, hogy mindig kérdésben légy, mi más lehetséges. Köszönöm nagyon szépen, Simon, ezt az állandó invitálást arra, hogy lépj bele az erődbe, és te annyira az eszközökként létezel, és nagyon köszönöm. Nagyon szívesen, és tényleg neked köszönöm. Most jövök rá, hogy mindenki ténylegesen üzletörömmel facilitátor. Tényleg megtaláljátok ezeket a srácokat az Access Joy of Business site-on. Tehát most már ez növekszünk, ez nem egy ilyen titkos klub. Amikor elkezdtük, akkor olyan pici volt az egész. Most tényleg látom, hogy a pitymangok magjai terjednek. És ugye itt a könyv egy csomó nyelven megtalálható, és ott van a hangos könyv is, és rengeteg tanfolyam van, és egy csomó mindenki magánülést is felajánl. És akár nézhetsz videókat az embereknek a kedvenc eszközeikkel. És az egyik kedvenc történetem ugye Erdélyi Nikolett Magyarországról, aki úgy tanult meg angolul, hogy nézte Dénnek a YouTube videóit, és utána nézte az üzlet öröme videókat, amiket készítettünk, és ténylegesen végigment az összes videón, és leírta az eszközöket, és voltak olyan helyzetei, ugye, amikor azt mondanád, hogy nincs terem, vagy nem volt semmilyen, de azt mondta, oké, itt vannak az eszközei, és elkezdte használni őket, és tényleg megváltoztatta az életét. Én évekkel később hallottam róla, de szerintem annyira szuper történet, és mindannyian csináltuk az üzletörömmel facilitátora. És most Nikoletta mások életét is megváltoztatja, tehát ez
Ez az ökoszisztéma, és ez annyira klassz, mert nem kell semmit bevenned, hogy igaz. Nem, tényleg nem. Nagyon köszönöm, Simon, köszönjük, Norma. És most jön Dr. Rita Magyarországról. Szia, Rita! Sziasztok! Nagyon élvezem ezt a beszélgetést, a különböző ízeket a különböző országokból, és bizonyos szinten egyformák a kérdések, és Magyarországon azt mondanám, hogy azt választjuk, hogy együtt dolgozunk a barátainkkal, vagy családtagjainkkal, és nagyon szeretnék üzleteket, bocsánat, eszközöket arra, hogy hogyan kezeljem, ezt hogyan tudjunk együtt dolgozni a családtagokkal, vagy valakivel, aki nem a legjobb barátod, vagy valaki, akit lehet nem is kedvelsz. Ó, ez egy érdekes témakör. Itt van egy dolog. Nem is kell kedvelned azt, akivel együtt dolgozol. És sokan elkövetik azt az hibát, hogy csak olyan valakit vesznek fel, akik kedvelnek. És én is csináltam ezt, és olyanokat vettem fel, akit kedveltem, és nem nőtt az üzletem. Most meg arra nézek rá, hogy az élető hozzájárulás lesz az üzletemnek, és nekem is. Most már ennek alapján alkalmaz embereket. És most mindenki elkezdted, aki velem dolgozik, elkezdett erre ránézni. Tehát nem azt jelenti, hogy muszáj az új legjobb barátod legyen az, akit alkalmazol. Nem győzöm eléggé hangsúlyozni. Amikor családtagokat veszel fel, tedd fel a kérdést, miért teszed ezt, mit szeretnél választani, mit szeretnél teremteni az üzleteddel. Láttam azt is, hogy nagyon jól működhet ez, meg azt is, hogy nem működik jól. Tehát te tudod, és van egy szuper könyv, az a címe, hogy Peter Principal, Peter igazgató, és tudom, hogy egy csomó nyelvre le van uh, fordítva. Tehát az a lényeg, hogy hogyan teszel valakit félre, vagy előre, amikor beteljesítették a potenciáljukat. Tehát amikor családtagokat alkalmazol, hogyan kezeled ezt? Tehát, hogy valakit megerősítesz, hogy itt legyen, azt mondod a tesódnak, hogy olyan szuper vagy, ebben nem akarod, hogy tovább menjen, vagy átmozduljon más területre, mert megvan az intelligenciád és az éberséged, hogy tudod, hogy most elértik a potenciáljukat. Ha valaki beírna a könyvnek a címét. Tehát nem arról van szó, hogy most mindenki igazgató kell legyen, hanem rá kell nézned, hogy mire képesek, mit tudnak, mivel lehet nekik hozzájárulás, és onnan indulj. Igen, pontosan így van, és köszönöm szépen ezt. Amit nagyon hasznosnak találok, hogy éber légy, amikor arról van szó, hogy alkalmazol embereket, hajlandó légy differenciálni a között, hogy mire képesek, és mit hajlandóak megtenni. Igen, van egy hívásunk Gary Douglas-szal, az a cím, hogy Deal and Deliver. A legtöbb embernek ugye megvan az elképzelése, én ezért vettelek fel, és az azt jelenti, hogy ezt fogod csinálni, de nem biztos, hogy így van. És nemrég van egy valaki, akit alkalmaztunk, és többször beszéltünk arról, hogy mire hajlandó, hogy mivel legyen hozzájárulás, és nem történik meg, és rájöttem arra, hogy az illető valami másban nagyon jó abban, hogy jelen legyen valamivel ma, de nem a jövő számára.
és rengeteg eszköz van a könyvekben és a Joy of Business tanfolyamokban. Ki az, aki hajlandó és képes éber lenni a jövőre? Ki a jó abban, hogy olyan kezdően startoló energia legyen? Mert mindenkinek megvannak a saját kapacitásai. Van, aki nagyon jó a könyvelésbe, de nagyon rossz abban, hogy az emberekhez kapcsolódjon, akkor ne tedd oda az illetőt, hogy válaszoljon telefonhívásukra. Tehát mi az, ami a legnagyobb lehetőséget teremti? Mit kell megváltoztatnunk itt? Ne féljetek attól, hogy akár mindent megváltoztassatok. Köszönöm ezt. És alig várom, hogy találkozok veled Budapesten, Simon, én is. És jöhet egy kis felmelegedés, mert láttam, hogy egy fok van Prágában, és Budapesten egy kicsit jobb, de lehetne egy kis hőt vinni Európába, mert 2 hónapra elutazom majd Európába. Köszönjük, Réta! Hamarosan találkozunk. Szia! Egy dolog, amit imádok, és ez jön ebből a beszélgetésből, hogy te mindig kérdésben vagy. Tehát mindig van egy kérdés, bármilyen helyzetben legyél, bármilyen területtel kapcsolatban. És most jön Kriszi Németországból. Szia, Kriszi! És Kriszi le van halkítva. Fel kell hangosítani magad, Kriszi. Itt is 1 fok van Németországban, és havazott is az elmúlt héten, tehát készülj fel, nem, ezt megváltoztatjuk. Amúgy is megváltozik következő hétvégére. Volt egy érdekes műsor Németországban nagyon-nagyon fantasztikus üzletemberekre, és ami engem ugye egy elámított, volt egy komment egy üzletembertől, aki azt mondta, hogy a németek a legkevésbé határozott emberek az egész világon. Tehát mindent mindenki jóvá kell hagyja, és minden abszolút tökéletes kell legyen, mielőtt egyáltalán rá gondolnának arra, hogy kivigyék azt a világba. Nem tesznek kérdéseket, nem hoznak döntéseket. Van-e eszközöd ezen emberek számára? Na, ez vicces. Ugye én Ausztráliában élek, és tudok erről beszélni, bár voltam mindenfele a világban, tehát az ausztrálok pont az ellentétét csinálják. Ott ülnek, és nézik, csinálja valaki más is. Mert ha más még nem teszi ezt meg, akkor én kell kitaláljak mindent. Mert Ausztráliában mindenki csak a variációját csinálja a többi dolognak. Tehát mire döntötted el, hogy rosszul csinálod, amiben annyira benne vagy, hogy helyesen csináld, és mindent, ami ez elpusztítod, nem teremtettél, teszed popot povádot, és furcsa módon hány német nem akarja újból elrontani, elszúrni. Ez egy érdekes dolog. Évekkel ezelőtt randiztam valakivel Berlinbe, és azt mondta nekem, hogy oké, te Ausztrál módon gondolkozol kengurukban és erszényekben. Igen, az embereknek megvannak a nézőpontjaik a kultúrákról, ahelyett, hogy feltegyenek egy kérdést. És ő azt kérdezte, te mit gondolsz, amikor Németországot hallod?
Most már nem gondolok túl sok mindenre, de évekkel ezelőtt ugye Hitlerre gondoltam, és a második világháború, és hány német próbálja jobbá tenni azt a rosszat, amit igazából nem is ők követték el. Igen, tehát itt van ez a sok generáció, például ott a katolikus egyház, és egy csomó szörnyűséget jóvá kell tegyél, és ugyanez van Németországban is, és ráadásul Hitler osztrák volt, nem is német. Pontosan, ez a barátom se ott született, de ezt mondtam neki, hogy ezt hurcolod magadat, tehát legyünk hozzájárulás, mert ugye itt Németországról beszélünk. De mondjuk Írországnak, Amerikának megvan a saját története, de csináljuk ezt. Tehát ha még nem voltál itt, akkor hallgass meg a elejétől. Tehát ugye mindannyian ökoszisztémában vagyunk, ha itt vagyunk a bolygón, mindannyian a részei vagyunk, nem csak megfigyeljük, mind, mindennel próbálunk elkülönülést teremteni a kormányokkal, meg a szervezetekkel, de nem vagyunk elkülönülve. Tehát most milyen hozzájárulás lehetünk? Tehát milyen hozzájárulás lehetünk a világ körül, és csak érzékeljétek a lehetőség energiát. Legyünk, ez az SOP energia, lehetőségek szimfóniája energia mindenhol a világ szerte, és destruktúráljuk az összes hazugságot, ítélkezést, korlátozást, az összes falat, ami fenntartja az elkülönülést és a hibáztatást, amivel megpróbáljuk ugye a helyességet bizonyítani, és hogyan aktualizálhatunk valamit teljesen mást a tevékenységeinken keresztül ma, és minden, ami ezt nem engedi, dobjunk egy hármast, és változtassuk meg a molekuláját mindennek, mindannyiatoknak megvan erre a képességetek, és akik itt ültök, hogy először vagytok itt, hogy mi a fenéről beszélsz, de tudd, hogy meg tudod változtatni a molekulákat, tehát változtassuk meg a molekulákat, amikkel kreáltuk a szeparációt, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, és egy négyet is, 1, 2, 3, 4. Húha, igen, köszönjük ezt. Én köszönöm nektek. Ez nagyon érdekes. És az emberek küldték nekem ugye a kérdéseket arra, hogy ki mit mond, és valaki A-tól F-ig csinálja a dolgokat, és utána meg F-től Z-ig, és mindig várnak valakit, aki megmondja, hogy mit tegyenek. És ha valami mást mondasz, akkor arra néznek, oké, de szabad ezt tennünk? Tehát állandóan kérik az engedélyt. De mi van, ha mindannyiunkkal kezdődik, hogy valami mást választunk, és nem harcolunk, tehát nem az ítélkezésről van szó, hanem hogy tegyük tönkre az összes korlátozást, és mi mást választhatsz ma, ami egy teljesen más teremt. Tehát ez fantasztikus, milyen szuper beszélgetés, és mennyire megerősíti az embereket ahelyett, hogy rosszá tegyük őket, és annyi öröm van ebben, hogy megerősítsük az embereket. Tehát én örökké ezt a szférikus éberségem volt, 360 fokba fogadtam mindent, és mindenféle üzletbe voltam, de mindig belülről önmagamból választottam, hogy milyen cégekben van szükség egy ilyen emberre, és mindig magamból választottam. Nagyon köszönjük, Kriszti, és hamarosan találkozunk. Szia! És hamarosan befejezzük, oké? Köszönöm, hogy itt vagytok velünk. Még egy valaki van Törökországból, jön Isaac úr. Szia!
annyira érdekes ránézni arra, hogy mennyire a múltból teremtünk, és mennyire ilyen elkülönülésekkel teli jövőt teremtünk. Mennyire még mindig azért választunk a Dél-Afrikában, hogy kicsiben tartsuk magunkat. Ha ezeket az embereket választod, akkor ugyanott maradunk. Tehát megpróbálják doktrinálni az embereket, hogy mi az a doktrina, amiből választhatnak, de ugye az hibasségetből választasz, akkor valami teljesen más. És ez az üzletorra már egy olyan platform, ahol valami teljesen más teremthető. Isaac, szia, hogy vagytok? Köszönöm nektek. Ez tényleg egy nagyon-nagyon szuper beszélgetés volt. Nagyon köszönöm, Simon Graham, hogy ezt megszerveztétek. És azt azzal kapcsolatban kérdeznék, amit mondtál már, Graham. Itt Törökországban itt ülünk, és itt a tendencia, hogy várjuk a megváltót. Ez kezdődött ugye a török birodalommal, hogy várják, hogy valaki jöjjön, és valami változást hozzon, és akkor az emberek majd követik, és itt vannak ezek a politikai vezetők, és mi tényleg nagyon ragaszkodunk a politikához, és az emberekben ott a tendencia, hogy várjanak egy erős vezetőt, aki mindent meg fog majd változtatni a számukra, és minden évben van valamiféle választás. Mindig várjuk az új vezetőt, aki jön majd és megváltoztatja a dolgokat. És valahogy az üzletek belezáródnak ezekbe a következményekbe, amik ebből származnak. Tehát ezzel kapcsolatban mit mondanál az embereknek? Tehát ha használod azt, amit ma mondtam, hogy ne várj, hanem teremts, és ha megkérdezed magadtól, hogy kit vársz, vagy mit vársz, mert ott van az energia, amiről beszéltem az ausztrálokkal kapcsolatban, valaki más még csinálja, hogy ülök és várok, és akkor majd választani fogom. De mi van akkor, ha hajlandó vagy vezetőnek lenni? Milyen vezető lehetsz az életedben ma? És arra néz rá, hogy milyen hozzájárulás lehetsz az üzleteddel, és milyen katalizátor lehetsz, amivel megmutathatod az embereknek, hogy mit válaszolnak. Számomra a vezető valaki olyasmi, aki tudja, hogy merre tart, és mit szeretne elérni. Tehát elég korán, olyan 16-17 éves koromban fogalmam nem voltam, hogy fog kinézni, de azt mondtam, meg akarom változtatni a világot, és tudtam, hogy más vagyok. És mindig arra néztem rá, hogy oké, ez nem lehet csak ennyi. Kell legyen valami más is, és egy csomót utaztam, és különböző dolgokat felfedeztem, kipróbáltam, de a lényem mindig az volt, hogy szeretnék invitálás lenni arra, hogy erősítsem a többieket abban, hogy megváltoztathatjuk a világot. És ugye ott van Olaszországban mit csinálnak, állandóan a múltból működnek, és egy szuper ország, de mi van, ha a jövőből is működhetsz? Mi van, ha nem a török múltból működsz, hanem mit választasz ma, milyen tetted, ami egy teljesen más jövőt teremthet? És úgy gondolom, hogy minden az üzletben egy maraton és nem sprint, tehát minden kérdés, minden tett, amit megteszel, lehet, hogy időbe telik, amíg gyümölcsözni fog, tehát mindig azt mondom, ne várj, teremts, és egy csomó mindenki azt mondja, ó, mindenki ezt csinálja.
túl sok mindenki csinálja ezt, és akkor nem csinálják, és akkor sorba állnak. De mi van, akkor nem állsz be a sorba, akkor mit választasz, és kezdj el választani önmagad számára, és légy a vezető a saját életedbe, és nézd meg, hogy mi jelenik meg. Tehát ne vedd be a lószart. Minden országnak mese a története van a pénzről, a szegénységről, a mindenről. Tehát Indiának ugye ott a kaszta rendszer, amit ugye eliminálta, persze csak legálisan, de ténylegesen félretették. Tehát mindenkinek ott van ez a struktúrált története az országáról és a kultúrájáról, és mi van, ha ezt mind elpusztítanánk, nem teremtettétenénk, és elkezdenéd mindenkit megerősíteni, és főleg magadat, hogy egy másik világot teremts, főleg az üzlettel, amit választhatsz. Nagyon hálás vagyok az Access és az üzlet öröme eszközökért, mert mindannyian, akik itt vagyunk ma, tudjuk, hogy fiatalabb éveinkbe bele voltunk zárva annak a valóságnak a kereteibe, amiben voltunk, és mindig tudtuk, hogy valami más is lehetséges lehet, és ezek az eszközök, ezek a kérdések az Accessből, ezek adták meg nekem a szabadságot, hogy a tudásomat kövessem, és ne próbáljak a nyájszellemben élni, és azt nézni, hogy a többiek mit teremtenek, és hogy teremtik az életüket, és kövessem a normát, hanem hogy saját magam lehessek. Láttátok vele a Monty Python a filmet, a Brian életét? Ott van egy csomó ember, aki mindenki egyforma, és azt mondják, mi mind egyediek vagyunk, és valaki azt mondja, ó, én nem, és pontosan ez történik, tehát mindenki individuum, de mindenki ugyanazt csinálja, mint a másik. Tehát mit szeretnél az életedben? Kezdj el kérdésben lenni. Köszönöm nagyon szépen, Ajszegű, és aki csak most jött ide, ugye az üzlet öröme a könyv, amit évekkel ezelőtt írtam, és vannak üzletörömmel facilitátorok mindenhol szerte a világban, és megtalálod őket az accessjoyofbusiness.com a honlapon. Ha valaki ide jött és beírta, hogy mibe botlottam, én azt mondanám, Liza, hogy egy másik világba. Felmehetsz a YouTube-ra, körülnézhetsz, rengeteg eszközünk van ott, de szeretnék újra valami ilyesmit csinálni, Graham, lehet, hogy más országokkal is, mert nagyon bulis, és úgy gondolom, hogy az történik, hogy nyomjuk ezeket a korlátokat, amik létrehozzák a szeparációt. Igen. És az energetikai kinyúlás teremti a többi ember felé, hogy más emberek is valami másra vágynak. Ez gyönyörű. Köszönjük szépen, hogy ez vagy te a világban. Simon, nagyon hálás vagyok. Én is annyira hálás vagyok mindannyiatoknak. Túl szavakon, és túl vagyok a hálán, és hogyan lehet ez még ennél is jobb, és ténylegesen mi más lehetséges. És fejezzük be azzal a kérdéssel, hogy mit fogadhatunk ma be, amit a tegnap nem vagytunk hajlandóak befogadni, és univerzum utasd, és mi van, ha a másságot ténylegesen az ajándéka a jövőnek, és a lehetősége a jövőnek, és elmondanám nektek, hogy májusban Budapesten lesz Simon, tehát nézzétek meg, elérhető online és személyesen is, és júliusban is lesz egy üzlet másképp a tanfolyam, és ha máshol nem találjátok, akkor nézzétek meg az Access honlapot, vagy a Joy of Business honlapot, és nézzétek meg, hogy mi történik szerte a világban, mert annyira inspiráló vagy, igen, mert annyira más vagyok. Igen, pontosan. Köszönöm mindenkinek. Sziasztok, sziasztok.